A recept adott. Vigy egy ünnepi szónokot, akit szívesen hallgat a meghívott publikum. Hívj egy előadót, aki közismert és a dalait szeretettel hallgatják. Árazd el figyelmességgel a meghívottakat, és elmondhatod, jó programot szerveztél. Ezt a receptúrát követték a Nemzetközi Nőnapon is Bonyhádon. A szónok Patápi Árpád János nemzetpolitikáért felelős államtitkár, Tolna megye 2. számú választókerületének országgyűlési képviselője, Bonyhád korábbi polgármestere volt, aki az alkalomnak megfelelően humorral fűszerezve köszöntötte a nézőteret elfoglaló hölgyeket. Nem tudom, önöket mennyire háborítja ez fel, a reklámokon kívül, ami ott is egy csomó, szerintem nőket sértő reklám van, de ez egy másik dolog, tehát sorolják fel a kisebbségeket, és a végén hozzáteszik is a nők. És akkor elgondolkozom, hogy Magyarországon a férfiak aránya kb. 48% és a hölgyek aránya meg 52%. Tehát semmiféle módon ez a megközelítés nem jó, mert ilyen módon szerintem teljesen bodor dolog szétválasztani a nőket meg a férfiakat, hiszen az embereket, az emberiséget, a hölgyek meg az urak együtt alkotják, így vagyunk emberek. Maga az ember szavunk is egy összetett el, és már elfelejtettünk, de ez egy összetett szó. Az M az megtalálható, tehát az M előtag, az megvan az emőkében, emesében, emsében, emlőszavunkban, ami utal a hölgyekre, és az R végződés pedig a férfi szóban van meg. Tehát az ember szavunk is az ős magyar nyelvben azt jelentette, hogy egy hölgy, ott is elő volt a hölgy egyébként, egy hölgy és egy férfi alkotja az embert, és ez így van helyes, és teljesen mindegy, hogy mekkora az arány a társadalmon belül a hölgyeknek, és mennyi a férfiaknak. Amelyik családban nincs jó értelemben vett nőuralom, ott valami probléma van, tette hozzá Patápi Árpád János, aki Filóné Ferenc Ibolya polgármesternek átadott virágával köszöntött minden hölgyet a teremben. A recept folytatásában megfogalmazottak alapján lépett színpadra Kocsis Tibor, és adott sikeres koncertet. Amire vágyok, egyetlen szóba belefér, s kárpótol minden rét. Füledbe súgva, bőrödön putma végig, hangomtól megbizsereg, szívedben